Sziasztok, én Jerry vagyok, és ebbe a videóba egy kicsit a szokásostól eltérő módon craftolni fogunk. Már készítettem a helyzsetont és az osztályzsetont és a hulladékfémet is. Hát ki tudja, mi fog belőle kisülni. Remélem azért valami normális. Kíváncsi vagyok. Na mindegy, akkor csináljuk. Barkácsolás. Egyéni tervrajz. Hé, be sem mutatsz! Ja igen, és velem van ebbe a videóba, hogy hagyj röhögjön, hogyha elcseszem. Na. Ákos stúdió, nem akar köszönni. Nem tudom, mi a baj. Hajrá! Üha. Na, akkor újra. Izgulok, baszki! Én izgulok, amikor te grappolod! Csináljuk. Nem így csinálom. Újra. Először mondjuk a hulladék. Nem. Már csinál! Jó. 3, 2, 1. Craft. Oda sem merek nézni. Nem nézek oda. A bérgyilkos bemelegítője. Ne! Akkor mindegy, a következő részben is én craftolok. Na, akkor, hát, ez se olyan rossz, nem is olyan jó. Na, akkor én Jerry voltam. Ez sem olyan rossz, de nem is. Én Jerry voltam, sziasztok. Ja igen, és a videó leírásba, aki szeretne felvenni barátnak, azt szívesen elfogadom, és a videó leírásban kiírom a nevemet. Sziasztok! Sziasztok!